Sziasztok, Pintér Kuti Andrea vagyok, üdvözöllek benneteket a csatornámon. Ma bemutatok nektek két weboldalt, az egyikről nagyszerű betűtípusokat tudtok letölteni, ingyenesen is, a másik pedig feltöltött kép alapján felismeri, hogy az adott képen milyen típusú font szerepel. Az első oldal az a dafont.com linken található, jobb felső sarokban van a nyelvváltó, ha arra szükség lenne. A bekeretezett táblázatban vannak a betűstílusok csoportosítva, amik között tudtok válogatni. Itt alul van egy kis telepítési útmutató, illetve a nemrégiben hozzáadott fontok listája. Jobb oldalt le tudjátok azokat tölteni, illetve felettük írja, hogy ingyenesek-e. Menjünk fel most is váltsunk betűtípust, mondjuk gótikus modern. Ez esetben ilyen betűtípusokat kapunk. Vagy nézzük meg a kalligrafikus fontokat. Ezek közül, ha valamelyik tetszik, hogyha rákattintunk, akkor itt belül ugye részletes leírás látható, hogy ki a szerzője, hogyan használható fel. Itt alul pedig a teljes karakterkészlet látható az adott betűtípusban. Nézzünk meg egy másik fontot, például a Valentine-t. Vagy kattintsunk például itt a mexikói betűtípusra. Tehát nagyon nagy a választék. És most egy fontokkal kapcsolatos trükk következik. A myfont.com oldalon kattintsunk a What the Font opcióra. Majd töltsük fel azt a képet, amiről szeretnénk megfejteni, hogy milyen betűtípussal készült. Miután felismeri a képet és az azon lévő szöveget, jelöljük ki, hogy melyik pontosan az a szöveg, amelyet szeretnénk kianalizálni. Kattintsunk az Identify fontra, és szinte azonnal ki fogja listázni az összes betűtípust, illetve a hasonló betűtípusokat, amikkel az adott szöveg kiírásra került. Látható, hogy 57 ilyen hasonló fontot talált, ezeket meg tudjátok aztán vásárolni. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára a következő videókért. Szép napot, sziasztok!